Nem is annyira látszik, hogy kopaszodom. Hát de az mondjuk látszik. Nem tudom, mi legyen, tesó. Így lesz. Annyi minden történt a legutolsó találkozásunk óta. Mi is történt? Ez... Biztosan egy páran észrevettétek, hogy április végén feltöltöttem egy videót. Az a videó azt a pillanatot örökíti meg az életemnek, amikor megkértem a kedvesem kezét. Először töltöttem sok időt azzal, hogy elkészítsem magát a videót, utána mentem a moziba. Annyira sikerült magamat rábeszélnem arra, hogy ez biztos nem fog összejönni, majd röhögve a képembe vágják, hogy ez nem egy játszótér. Ünnepelvén a kanadai jófejséget, amint elmeséltem ott a menedzsereknek, hogy miről is van szó, majd, hogy nem olyan izgatott állapotba kerültek, mint én, leteszteltük egy üres teremben, hogy fog kinézni az egész, teljesen meg voltak hatódva, most is egy óriási nagy helyet hagyok a szívemben nekik, hogy gondolhassak rájuk sokszor. Mi van? Jó lesz megmutatni a gyerekeknek, meg az unokák. Gyerekeknek megmutatni a többi YouTube videó. Magyarországon 2 hónapra rá Alisszától kapom az SMS-t, hogy tudunk-e azonnal Skype-olni. Kiderült, hogy volt egy nyereményjáték Facebookon. Az volt a nyereményjáték lényege, hogy meg kellett osztani a leánykérés történetét. Úgy alakult, képzeljétek, hogy ezt megnyertük. És ráadásul nem is csak az, hogy nyertünk egy csokit, szép, vaskos ajándékcsomagokat nyertünk. Őzölőt. Nagyon high-end típusú ajkiegyenesítőt. Serpenyő meg lábasszettet. Serpenyőnek van külön zacskója. Ez egy serpenyő. Ebbe az emberek sütnek. $1300 kávéfőző. Ami igazából még ki se bontottam azért, mert 280 000 forint. Úgy érzem, az a legkevesebb, hogy ilyen formában megköszönöm a Roventának. Roventa a király. Ez egy nagyon jó dolog. Ez alatt az elmúlt 4 hónap alatt 2 hónapot Magyarországon töltöttem. Szerencsére sikerült pont akkor Magyarországon lennem, amikor a világ legnagyobb áradása történt Budapesten. Soha nem láttunk még ilyen. Most már tudok úgy előrefelé tekinteni, hogy teljesen terveimben vannak véve különböző dolgok. Kanadában élő, ambiciózus fiatal magyarként úgy érzem, az a legkevesebb, amit tehetek, megtanulok franciául. Nem is tudom, hogy hallottam valaha úgy franciát, hogy ez ne lett volna olyan, mint hogyha egy folytonos reflux lenne az embernek a torkában. És ehhez a nagy projekthez a Rosetta Stone-t fogom használni. Valahogy sikerült megkaparítanom. Mindenki ismeri a Rosetta Stone, és nagyon sajnálom, hogy nincs belőle magyar verzió. Ha valami tippetek arra, hogy kell magyarul elkezdeni tanulni, azt szívesen fogalom. Eleve azt elmagyarázni Aliszának, hogy egy G betű az G betű, és mondom, hogy egy, meg 4, egyszerűen nem képesek kimondani. Azt mondják, hogy edge, meg Nage. Az egész nyelvtanulásról szerintem kurva érdekes. Eljutok odáig, hogy már fogok tudni olyasmiket mondani, hogy Oh de Dieu, de putain de bordel de merde, de saloperie, de connard, enculé de ta mère. akkor boldog leszek. A másik pedig az, hogy tavaly nyár óta sikerült felszállni nagyjából 15 kilót, ami a drámai hatás kedvéért 33,093 font. Pounds. Hát ettől jó lenne megszabadulni. Alissa hívott. Miért hordok kapucni? Tudjátok, milyen nehéz ezt a videót csinálom? Ahelyett, hogy olvassam a Divergent. Mi a magyar címe a Divergentnek? Beavatott. Divergentet. Szerintem a Candy Crush időszakomnak annyi. Nem hiszitek el, sikerült akkor befejeznem az utolsó pályát. Felszálltam a 8 órás kanadai járatra, amíg toltak ki minket ki a kifutóra. Az első próbálkozás sikerült. Mosolyogtam, mint a tök, úgyhogy körülöttem ott voltak az emberek, fingjuk nincs, hogy mi volt. Biztos úgy néztem ki, mint valami eszelős. Majdnem olyan érzés volt, mint lediplomázni, esküszöm. Valamikor múlt héten update-elték, és így elveszett a varázs, a gyerekek. Ez olyan, mintha felszállt volna a Candy Crush köd a szemem elől, és most már így látom a világot. Ehelyett tudok más is ajánlani. Szerintem már ennyi.
ticket for the long way round. 2 bottle whiskey for the way. And I sure remember last summer sweet come. Maybe tomorrow what you say. But I'm